napig estig, fekete színre festették, fekete színre festették. Mint nőtt anyánk megátkozó, mikor a világra hozó, mikor a világra. A bukovinai székelyek hazatérésének 80. évfordulóját ünnepelték Kisdorogon. Az eseménynek a Nemzetiségi Emlékpark adott helyet, amely az 5 bukovinai falut jelképező kopjafával, valamint Csaba királyfi, a székelyek legendás vezérének mellszobrával bővült. Attila király legkisebbik fia volt, és a székelyeket a monda szerint, mert ugye csak mondából lehet visszakövetkeztetni, monda szerint a székelyeket Erdélybe ő vitte, illetve ő telepítette le. Úgyhogy ennek az emlékét, illetve a kopjafáknak, illetve ahogy mondtam, a mellszobornak a leleplezése történik a mai nap. És bízom benne, hogy ez a közösségre jó hatással lesz, hiszen bármikor is erre járnak, emlékeznek a kultúránk egy részéről, hiszen a faragásokon keresztül, ugye, ami tulajdonképpen is itt visszautalnék arra is, hogy a kopjafáknak is ugye mindegyiknek szimbóluma van. Tehát a kopjafa magáért beszél, tehát a régi idősek ugye tudták azt, hogyha megláttak egy kopjafát, hogy az milyen alkalomból kié volt ez a kopjafa. Szinte minden jellegzetes, ami arról a szeméről szólt, az megtalálható volt. Én örülnék, hogyha valamilyen szinten ezeket az emlékeinket elő tudnánk hozni. Tulajdonképpen ez a mi kultúránk fontos része, ugye a kopjafák. És ugye ezzel együtt, tehát nem csak egymásra rakosgatjuk a szimbólumokat, hanem értelmét adja annak, amit tulajdonképpen felállítottunk. Hát bízom benne, hogy a közösséget erősíteni fogja, és mintaként szolgál a többi közösségeknek. Éppen 1701-ben, 320 évvel ezelőtt került Jobaházi Dőri László kezére mindazok, többek között azok a földbirtokok, amelyek ma Kisdorog határában is vannak, és 1721-ben volt az első feljegyzés az első lakosokról, akik már adót fizettek ezen a területen. Tehát nagyon szép évfordulóink vannak. Akkor van jelentősége az emlékparkoknak, és akkor van értelme, hogyha ezután élettel tudják megtölteni ezeket a tereket, hogyha megélik ezeket a tereket, megélik azokat az eseményeket, amelyeket ezek az emlékparkok köré szerveznek majd, hogyha közösség áll mögötte, hogyha emberek veszik körül ezeket az emlékhelyeket, és az emlékművek történetét, jelentőségét, a jelentését, a szimbólumát folytonosan meg kell tanítani a fiatalabb generációknak. Ehhez szükség van arra, hogy az idősebb generáció időről időre megtanulja, és pontosan tudja, hogy miért hozta létre ezeket, tudja a jelentését ezeknek az emlékműveknek, és hogy ezt át tudja adni a következő generációnak. Már 40-ben nagyon sok fiatal telepedett vissza, illetve szökött át Magyarországra, és 1941-ben Teleki Pál miniszterelnök tragikus halála után megindult a visszatelepítés, azzal a Várdosi László miniszterelnökkel, aki előtte bukaresti nagykövetként mindvégig ezt a gondolatot támogatta. Az eseményen Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője is jelen volt, aki ünnepi beszédében úgy fogalmazott, hogy a székelyek a számkivetettségben is mindvégig megőrizték magyarságukat. Onnanra emlékezünk a nemzeti ünnepünk alkalmával, 80 éve jöhetek vissza nagyszüleink, dédszüleink Magyarországra 1941-ben, és jó látni azt, hogy szinte minden településen, ahol most bukovinai székelyek élnek, valamilyen módon fizikailag is szeretnék megjeleníteni az itt létüket. Székely parkokat, sarkokat, kis szigeteket hoznak létre a településeken, ahol van lehetőség az ősökre megemlékezni, illetve nemzeti ünnepek alkalmával, vagy akár a madafjavi veszedelem napján le lehet tenni egy szál virágot, gyertyákat. Így van ez Kisdorogon is, most már évek óta bővül a Székely Park.
A Covid idején 5 kopjafát állítottak, azt nem tudtuk ünnepélyesen felavatni, de most elkészült a Csaba Királyfi szobor is, és így a kettőt együtt avathattuk. Szentcsok István és Jakab Róbertnek az alkotásai, és ez a közösség is úgy éli meg a mindennapjait, hogy büszke a származására, és a gyerekeinek, unokáinak ezt tovább is akarja adni. A megemlékezés zárásaként a résztvevők megkoszorúzták a Kisdorogi Székely Emlékparkban elhelyezett 5 bukovinai falut jelképező kopjafát. Hajtunk a Buhármat hajló, de bezzek, hogy elher a szó. Fekete gyászra festették, fekete gyászra.